tartalmat az internetre. Most arra gondoltam, hogy 50 évesen az általam megtapasztalt különböző betegségekről szeretnék beszélni nektek. A legtöbb személyes tapasztalat vagy családon belül történt, vagy pedig ismerősök körében, tehát nem légből kapott dolgok, és mind-mind olyan jellegű betegség, amire én saját magam nem kaptam végleges megoldást, tehát csak részlegesen vagy tünetenyhítés történt, és maga a probléma ugyanúgy megmaradt, amivel ugye meg kellett küzdenem, de nem tudtam soha megszabadulni tőle, mind egészen a mai napig, és aki hasonló problémákkal küzd, az nagyon jól tudja, hogy ez egy hatalmas életminőség romláshoz vezet, tehát amikor az ember olyan problémákkal küzd a testében, amikkel nem tud mit kezdeni, és teljesen úgy érzi, hogy magára maradt, és bármilyen irányba indul el, mindenhol falakba ütközik, akkor ez bizony nagyon kemény és mély nyomokat hagy bennünk, és természetesen nem szeretnénk kikiabálni a nagyvilágba, hogy nekem ez a problémám, tehát magunkra maradunk, és saját magunknak kell megtalálni ezekre a dolgokra a megoldást. Ez semmiféle reklám nem fog szerepelni a videóba, hogy ennek a termékét vagy annak a termékét rendeld meg, és egyáltalán nem az orvosok ellen szól. Én mély tisztelettel vagyok az orvosok és az orvostudomány mellett, tehát én nem arra szeretnék senkit bíztogatni, hogy tagadja meg, és kerülje el őket messziről, mert bizony-bizony nagyon sok olyan élethelyzet van, hogyha ők nem lennének, akkor az életünk ott rögtön meg is szűnne létezni, tehát őrájuk nagyon nagy szükség van, viszont vannak olyan problémák, amikre ők sem tudják a végleges megoldást, tehát felírnak valamilyen készítményt, adnak valamilyen készítményt, ami tünetileg, ugye használ is, tehát azt vesszük észre, hogy valóban a probléma kezd megoldódni, de ahogy ennek a készítménynek a használatát vagy szedését befejezzük, maga a probléma elkezd visszafelé működni, tehát újra és újra előjön, tehát véglegesen nem szabadulunk meg tőle. Na, innen kezdődik a probléma, mert ugye a kortól függetlenül is, tehát a hátralévő életünket úgy leélni, hogy valami mindig van, az borzasztóan nehéz. Tehát amúgy sem könnyű az élet, de hogyha még vannak ilyen hátráltató tényezők, ami esetlegesen olyan problémát is okozhat, hogy kisebb rendőrségi érzés alakul ki bennünk, vagy esetlegesen egyfajta szégyen érzet ez miatt, akkor ugye ez komoly mentális betegségeket is válthat ki. Hát nekem sok mindenben volt részem, sok mindenem mentem keresztül, úgyhogy úgy gondoltam, hogy különböző videókba ezekről beszélek egy pár mondatba, és elmondom azt, hogy nekem mik ezzel kapcsolatban a tapasztalataim, és hogy nekem mi segített. Itt rengeteg dologról esik majd szó, tehát nőgyógyászati, pikkely-sömör, pánikbetegség, és sorolhatnám itt még a különböző problémákat, de most egyelőre nem akarom hosszúra nyújtani, és azt sem szeretném, hogy egy videóba tegyek bele mindent, mert hiszen akinek csak az egyik fajta problémája van, azt ne kényszerítsem már arra, hogy végighallgassa az összes többit, tehát hogy legyen arra lehetőség, hogy konkrétan rákeres arra az adott problémára, amivel esetlegesen ő küzd, és lehet, hogy talál olyan tanácsot, ami neki is beválik, és neki is segít, és ezáltal az életminőségét vissza tudja helyezni abba a mértékbe, ahogy neki kellemes, és ahogy ő szeretne élni, és el tudja felejteni az addigi rossz és negatív élet minőségét.
Hát az első témánk akkor, a nőgyógyászattal akartam kezdeni, de mivel hogy teljesen ismeretlenül vagyok itt fönt, ezen az oldalon, így arra gondoltam, hogy azt majd esetleg a következő videóba, majd meglátjuk, hogy egyáltalán van-e rá érdeklődés, vagy nyitottak-e e felé az emberek. Én senkit nem akarok semmire rábeszélni, és semmiről lebeszélni. Egyszerűen én ezt csak egy szimpla segítségnek szánom, pontosan azért, mert nagyon jól tudom, hogy milyen az, mikor az ember lót fut, mindent megtesz, mindent megpróbál, és az eredmény mégsem érkezik meg, tehát ugyanott tart gyakorlatilag, ahonnan elindult, és így borzasztó nehéz élni. Tehát ha lehet tenni valamit, annak érdekében, hogy ezeket a különböző problémákat megszüntessük a szervezetünkbe, akkor azt meg kell tenni saját magunk érdekébe, és nem azért, hogy másoknak megfeleljünk, hiszen ez a mi testünk és a mi életünk. Ezekben a videókban nem lesz reklám, tehát itt nem lesznek olyan termékek, amiket rendeld meg itt, rendeld meg ott, és én ezek után pénzt kapok, vagy hasonló, tehát itt ilyenről szó nincs. Ezt mindenki veheti így, ahogy van, készpénznek, hogy ez csak is kizárólag a segítségről szól. Tehát akkor kezdjünk is bele, ne nyújtsam már tovább itt az időt a pikkely-sömörbe. Hát ugye a pikkely-sömör úgymond most már népbetegséggé nőtte ki magát, rengeteg ember érintett a témába, úgy férfiak, mint nők egyaránt, borzasztó kellemetlen tud lenni, de ha még a testnek olyan részein jön ki, ami esetlegesen takarható, akkor még az ember úgy is van vele, hogy hát jól van. Ott van, de majd akkor nem húzok rövid nacit, vagy nem húzok rövidebb felsőt, és akkor nem látszik, és ha nem látszik, akkor nincs is. Hát sajnos attól, hogy nem látszik, még van. És nem is az a legnagyobb probléma vele, hogy látszik, mert ugye az ember előbb-utóbb kénytelen elfogadni, hogyha történik valami vele, és valaminek olyan hatása van ránk, akár egy sérülésnek, vagy bárminek, hogy utána azokkal a nyomokkal együtt kell élnünk, tehát meg kell szoknunk az új külsőnket. De itt ennél a betegségnél, magánál a pikkely-sömörnél, ugye tudni kell, hogy ez gyakorlatilag az a kategória, ami be van oda sorolva, hogy nem gyógyítható, tehát nincs rá igazából olyan hatásos gyógymód, ami ezt teljesen megszüntetné. Ha rákerestek az interneten, 1000-féle krémet, tablettát és egyebet fog bedobni a kereső. Mind nagyon-nagyon drága készítmények, legalábbis amiket én láttam, és nem tudom megmondani igazából, hogy érnek-e valamit, vagy használnak-e ezek a készítmények, mert én úgy gondolom, hogyha nincs ez kivizsgálva, tehát nem találjuk meg magát a gócpontot, hogy ez honnan ered, akkor akármiket szedhetünk be rá, lehet, hogy tünetileg akkor valamennyit enyhülni fog, de nem múlik el, tehát újra és újra vissza fog térni. Tehát nem fogok most itt képeket bemutatni a pikkely-sömörről, ha valakit érdekel, akkor rákeres, és az internetbe fog dobálni rengeteget. Tehát ez egy bőr külső felszínén egy teljes piros elváltozás, különböző méretű lehet, bárhol megjelenhet, nem kivétel ez alól az arc, a nyak, a kéz, a kézfej, a láb, a lábszár, a lábfej, az ujjak, tehát gyakorlatilag semmi, nincs védettség alatt. Nagyon nagy kiváltó oka ugye a stressz, de annak ellenére, hogy ezt valami kiváltotta, meg kell találni a módját annak, hogy ezt megszüntessük.
Most ugye lehet itt jönni azzal, hogy stresszmentes élet. Hát ha valaki tud ilyet, akkor az légy szíves kommentelje oda nekem, mert akkor abban én is részt szeretnék venni, mert én nem igazán találkozom stresszmentes élettel, sem a saját életemben, sem a körülöttem élőkében, mert valami mindig van, tehát olyan nincs, hogy ne legyen. Éppen ezért én is úgy kezdtem, ahogy elkezdtek ezek a bőr elváltozások rajtam megjelenni, hogy végigjártam az orvosokat, és ezt mindenkinek ajánlani is tudom, mert valószínűleg szükséges is. Tehát nem mondom senkinek azt, hogy fejjel ugorjon most bele valami dologba, vizsgáltassa ki magát, hogy mi lehet ennek a hátterébe, csináltasson egy nagy labort, nézesse meg a vérképét, nézesse meg az elváltozásokat a bőrén, a bőrgyógyásszal, és miután ott kapott egy választ, és esetleges segítséget, és maga a segítség ugye nem segített hosszú távon, esetlegesen csak rövid távon, akkor utána, ha megnézte ezt a videót, és úgy gondolja, hogy ez lehet az utolsó kapaszkodó, akkor próbálja ezt ki. Én magam természetgyógyászatot tanultam, úgyhogy ez a téma hozzám nagyon közel áll, hogy a természetes dolgokkal és a természetes alapanyagokból mit lehet kihozni. Most itt a pikkely-sömör esetében nem kimondottan a természet segítségét kellett segítségül hívnom, hanem ki kellett derítenem saját magamon, hogy mi lehet a kiváltó oka, ami miatt folyamatosan, folyton kijön. Ugye piros különböző elváltozások lesznek a bőrön, egyre több és több, amik egy idő után elkezdenek hámosodni, majd lehámlani, tehát ezért is hívják ugye pikkely-sömörnek. Csúnya nyomokat is hagynak a bőrön, még akkor is, hogyha már nem piros a színük, tehát elváltozásokat hagynak a bőrön. Amikor pedig piros, akkor nagyon kellemetlen tud lenni mondjuk egy nyári szezonban, amikor ugye az ember azért nem tud nagy kabátba meg bundába járni, hogy minden részét takargassa, és legfőképpen nagyon kellemetlen tud lenni, ha a kézfejen helyezkedik el, vagy pedig az arcon. Mert akár egy munkahelyen, vagy egy munkahely keresésnél, ugye ez nagyon-nagyon hátulütő tényező tud lenni, ezzel saját magam is szembesültem, hogyha esetleg olyan helyen szeretnél elhelyezkedni, ahol első körben ugye ápoltnak kell, hogy legyen a kezed, mert mondjuk éttermi kiszolgáló vagy ételekkel foglalkozol, vagy akár gyermekekkel, vagy mondhatnék bármit, cukrászdát, akármit, akkor maga a munkáltató ugyan el fogja neked azt hinni, és nagyon fog sajnálkozni, hogy ez nem fertőző, mert ez valóban nem fertőző, ezt nem lehet senkitől elkapni. De valamilyen indokkal akkor is el fog utasítani, hiszen nem lehet kitenni egy papírt a pultra, hogy a kiszolgáló hölgynek nem fertőző bőrbetegsége van, úgyhogy egész nyugodtan fogyasszátok jó étvággyal az ételeket, hanem ugye ez mind az emberekre van bízva. Az emberekről megtudjuk, hogy nem csak jó szándékkal vannak kikövezve, tehát elég gyakran bele lehet futni olyan dolgokba, hogy az a vízhangja érkezik akár egy munkahelyről, hogy hát én azért nem járok oda, mert a kiszolgálónak hogy néz ki a keze, tele van bőrkiütéssel, vagy hogy néz ki az arca, nem akarok elkapni semmiféle fertőzést, stb. Te sem magyarázhatod el minden vásárlódnak, vagy minden vendégednek, vagy mindenkinek az utcán, hogy nyugodtan gyere közel, mert ez nem fertőző. Nagyon kellemetlen életszituációkat tud okozni. Na most, hogy ennek mi a megoldása, vagy hogy nekem mi szolgált megoldásul, azt itt most röviden, tömören el fogom mondani. Nagyon sokféle készítményt kipróbáltam, sokféle gyógyszert szedtem, ami időszakosan megoldotta a problémát, aztán utána újra és újra visszajött. Közben rátaláltam egy kenőcsre,
amit az orvos tud kiírni, és pár száz forintba kerül, tehát nem egy hatalmas tétel, igaz, hogy nem is túl nagy, de ugye bőrfelület függő, hogy mennyi kell belőle. Ennek a rendszeres használatával maga a pikkely-sömör eltűnik a bőrről, de sajnálatos módon, ha már nem kened rendszeresen, akkor vissza is jön. Tehát megmutatom nektek ezt a készítményt, most így gyorsba, róla van szó. Ezt, ha használjátok, ha házi orvosotokkal kiíratjátok, ugye házi orvosi javaslatra, erre a problémára ki fogja írni, de nagyon jó a készítmény, ha kenegeted rendszeresen, napi szinten, legalább minden este egyszer, akkor el is fog tűnni, és amíg ezt a kenegetést folytatod, addig nem is fog visszajönni, de magát a kiváltó okot még mindig nem szüntetted meg. Mert hogyha a kenőcstől elmullana, és többet nem jönne vissza, az lenne ugye a tökéletesség, de sajnálatos módon egy idő után újra visszajön, tehát magát a gócpontot kell megtalálni, és kiírtani. Tehát ez a pikkely-sömört valami kiváltja. Ami kiváltja, az többnyire valami gyulladásos folyamat a szervezetbe, valami gyulladásos góc, ami ellen a szervezet próbál védekezni, próbál megoldásokat találni, ilyen-olyan módon. Érdemes egy nagy labort csináltatni, és megnézni az allergia szinteteket. Tehát, hogyha ott az allergia szintetek valami miatt ki van mozdulva, akkor azt minden bizonnyal maga a pikkely-sömör okozza, vagy váltja ki. Na most, hogy meg tudjunk szabadulni a pikkely-sömörtől, mert ezáltal, hogy ezzel a betegséggel küzdünk, rengeteg hisztamin termelődik a szervezetbe. Na most ugye a hisztaminnak az ellenszere az antihisztamin, tehát ezt magát a problémát úgy lehet orvosolni, és úgy lehet gyakorlatilag talán véglegesen is megszüntetni. Én még egyelőre 3/4 úton járok, még nem jutottam el a véglegességig, de már úgymond tünetmentes vagyok, hogy antihisztamin tablettát kell szedni, ami a gyógyszertárakban könnyen elérhető, és az, amit én választottam, az különösen erre a gyulladásos problémákra, vagy a gyulladások által okozott hisztamin szintemelkedésre szolgáló készítmény, amit érdemes kipróbálni napi egy tablettával, és eleinte érdemes a kenőcsöt is használni, hogy egyszer visszaszorítsd magukat a kiütéseidet, mert azok valószínűleg maguktól nem fognak onnan eltűnni, de hogy ne is jöjjenek ki többet, nagyon ajánlott, hogyha valóban nálad is a hisztamin szint nagyon megemelkedett értéke okozza, akkor antihisztamin tablettát szedni. Na én most ezt szedem egy ideje, a kenőcsöt már nem használom, mert maguk a foltok eltűntek, amióta az antihisztamint szedem, azóta nem jöttek ki. Azért mondtam, hogy 3/4 úton tartok ennél a dolognál, mert ezt még nem olyan régen kezdtem el, és kíváncsi vagyok én is a végeredményre, de most jelen pillanatban borzasztóan örülök annak, hogy egyelőre nem szembesülök azokkal a kiütésekkel és bőrelváltozásokkal, amik hát körülbelül 3 évig nyomorították meg az életemet és az életminőségemet, és éreztem magam kirekesztetnek mindenhonnan. Meg fogom mutatni, hogy én melyik fajta antihisztamin tablettát használom erre. Ez gyógyszertárban érhető el, nem vényköteles, tehát bárki meg tudja vásárolni, és szintén 1000 forint alatti tétel. Volt, amikor én vettem, hát ha azóta emelkedett az ára, akkor sem lett azért a csillagos ég. Megmutatom még nektek, és akkor mára el is köszönök,
Nagyon szépen köszönöm, hogyha végignéztétek, és ha van rá érdeklődés különböző témakörökbe, és ezt esetlegesen oda kommentáljátok, hogy miről szeretnétek bővebben hallani, vagy benneteket mi foglalkoztat, akkor próbálok azokra a kérdésekre is válaszolni egy-egy videóban, egy-egy rövidebb videóban, és elmondani az én tapasztalataimat, és azt, hogy én ezeknek a problémáknak miben találtam meg a megoldását, a végső és a végleges megoldását, mert hát ugye az lenne a cél. Megmutatom magát az antihisztamint, őróla lenne szó, nem tudom, hogy jól látható-e, próbálom nézni én is a kamerába. Amúgy Loratadin hexál név alatt van, 10 mg-os tabletta és 30 darabot tartalmaz, tehát ez gyakorlatilag egy havi adag. Nem javasolnám, hogy valaki halomszám szedje, tehát maradjunk a napi egynél, hogyha valaki úgy dönt vagy határoz, hogy ő ezt megpróbálja. Hát ártani biztos nem fog, de nagyon-nagyon bízok benne, hogy segíteni viszont igen, mert én borzasztóan tudom azt, hogy milyen ezekkel a testi elváltozásokkal, vagy szervi bajokkal, problémákkal együtt élni. A következő videómban, hogyha lesz rá igény, a nőgyógyászati problémákról szeretnék nektek beszélni, olyan jellegű nőgyógyászati problémákról, amiket sajnos nálam nem tudtak megoldani. Sajnálatos módon annyi tanácsot tudtam kapni, hogy tanuljak meg ezzel együtt élni. Első körben ez volt a javaslat, második körben pedig különböző műtéteknek az ismételgetése, vagy pedig egy nagyobb beavatkozás, amit én szerettem volna elkerülni. Ezért próbáltam megoldást keresni saját magam számára, ami egy természetes készítménnyel sikerült, amit szintén én nem árulok, én nem reklámozok, ugyanígy egy pillanatra meg fogom nektek mutatni, azt is meg fogom mondani, hogy én magam hol vásároltam, ez egy teljesen tőlem független üzletlánc, tehát semmi közöm hozzájuk, ezt is csak segítségnek szánom, aztán rengeteg téma jár még a fejemben, mint a pánikbetegség, a magas vérnyomás, az epe problémák, számtalan dolog. Ha lesz rá érdeklődés, akkor ezekről is nagyon szívesen töltök fel egy-egy rövidebb kis videót, hogy nálam mi vált be, vagy pedig a családom tagjainál mi vált be. Még egyszer nagyon szépen köszönöm a figyelmet, nagyon remélem, hogy valakinek tudtam segíteni, ha csak azok közül, akik megnézik, egy embernek tudtam segíteni, akkor én már elértem a célomat, mert nekem ezzel a videóval csak ennyi célom volt, hogy segítsek, és ki tudjon jönni mindenki abból a negatív életérzésből, amiben esetlegesen egy ilyen kezeletlenül maradt betegség miatt került. Sziasztok, szép napot és jó egészséget kívánok!